Köszöntöm nézőinket, itt vagyunk a Városi Rendőrkapitányságon, hiszen hamarosan kezdődik egy eredményhirdetés, pontosabban kettő is. Erről beszélgetünk Teleki Zoltán kapitányúrral. Két pályázatot is írtak itt, a gyerekek már gyülekeznek a pedagógusokkal együtt. Milyen témakörben volt ez a pályázat? Karcagi Rendőrkapitányság és a Cigány Kisebbségi Önkormányzat együttesen írt ki egy pályázatot, ami gyermekrajz és irodalmi pályázat volt. A kiírás szeptember 1-én történt, a pályázatok beadási határideje október 10-e volt. A rajzpályázat címe Szabályos közlekedés gyermekszemmel, amit a 7 és 10 éves kategória részére írtunk ki, míg az irodalmi pályázat címe Dohányzás, drog, alkohol és az internet veszélyei, ez pedig a 11 és a 15 éves korosztály részére került kiírásra. Nagy számban érkeztek be pályaművek, aminek nagyon örültünk, és egy 5 fős szakértői bizottság nagyon nehezen tudott dönteni az odaadandó díjak kapcsán. Az irodalmi pályázatokat azt nem láttuk, de a rajzokat itt láttuk, hogy ki vannak téve. Gondolom, hogy utána azért majd ebből igyekeznek egy válogatást is összeállítani. Természetesen, és itt a rendőrkapitányságon belül is egy kiállítást fogunk rendezni belőle. Itt voltunk mi már többször, amikor közlekedéssel kapcsolatos pályázatuk volt. Én úgy emlékszem, hogy ilyen sok pályamunka tavaly sem érkezett. Hát ilyen sok, tehát elmondhatom, hogy 81 rajz pályamű érkezett be, és 11 néhány irodalmi pályázat, úgyhogy reméljük, hogy itt majd még itt az eredményhirdetés kapcsán ezekből a művekből élőben is hallhatunk, illetve láthatunk természetesen. Reméljük. Az új tanév kapcsán elkezdődött az iskolákban is a rendőrök jobban odafigyelnek. Az iskola rendőr hogyan működik, mennyire igénylik ezt az iskolát? Az iskolák igénylik az iskola rendőröket. Minden iskolának, minden településünkön megvan az iskola rendőre, akik minden hónapban fölveszik a tantestülettel a kapcsolatot, szükség esetén tartanak előadásokat az osztályok részére, ezen felül pedig két projekt fut még párhuzamosan. Az egyik az iskolai prevenciós tiszt továbbra is folytatja a munkáját a tavaly megkezdett munka folytatásaként, illetve a kábítószer megelőzés területén a szülők és az iskolák bevonásával indult egy új program, ami úgy néz ki a elsődleges visszajelzések alapján, hogy nagyon nagy sikerrel indult be az illetékességi területünkön, és ez mind a kettő egy országos projekt. Itt az irodalmi pályázatok kapcsán azért a téma is ehhez kötődött. Nem tudom, hogy volt-e alkalma elolvasni minden művet. Reméljük, hogy a gyerekek csak a tévében látottak alapján fogalmazták meg élményeiket a drogról és az ön által elmondott további veszélyekről. Hát reméljük, hogy azok alapján a felvilágosító előadások és kampányok kapcsán, amit mi is oda el tudtunk vinni az iskolák részére. Reméljük, és akkor reméljük, hogy mi találkozunk több hasonló pályázaton, és akkor a gyerekek tényleg nem saját élményeiket írják meg, hanem csak amit máshol látnak, és ezért eredményes lesz az önök által indított iskola rendőri program is. Bízom benne én is. Az iskola rendőri program ugye több éve fut, és mindenképpen pozitív visszajelzése van, és reméljük, hogy a jövő évben ismételten újból meg tudjuk rendezni ezt a pályázatot, és ebben köszönetet szeretnék mondani mindenképp a Cigány Kisebbségi Önkormányzatnak is. Köszönjük szépen! Én is köszönöm. Az előzőekben kapitány úrtól már hallottuk, hogy a pályázat a másik támogatója a Karcag Városi Cigány Nemzetiségi Önkormányzat volt. Varga István elnök úrral beszélgetünk, itt mögöttünk a gyerekek már átvették az eredményeket. Gondolom, hogy nagy örömmel támogatták ezt a pályázatot önök is. Igen, egyértelmű rendőrkapitánysággal összefogva, egyhangúlyan egyetértettünk a pályázat kiírásával, és ahogy a versek és a gyönyörű rajzok is önmagukért beszéltek, a gyerekekre a közlekedés, a drog, a dohányzás és az ital és egyéb dolog, ez nagyon fontos. És erre akarjuk ebből a rajzpályázat és egyéb rendezvények, jelenlegi rendezvényünkkel szerettük volna felhívni a gyermekek figyelmét, hogy ez nagyon fontos, akár az egészségre, akár a felnőtt életkorukig. Az önkormányzat tud-e valamit esetleg segíteni ebben, felvilágosítás? Itt a rendőrök hallottuk, hogy az iskola rendőrök azért rendszeresen megjelennek, de önök nem a gyermekkorúaknak, hanem esetleg a felnőttebb korosztálynak szerveznek-e valamilyen előadást erről?
igyekszünk mi is minden iskolában részt venni, ami a Roma AK-tól tanult iskolákban. Főleg osztályfőnöki órákon próbálunk majd előadásokat tartani ezzel kapcsolatosan, és kint a Roma telepen van egy klubunk, amiben felnőtteknek is nagyon szeretnénk egy előadást tartani a kapitánnyal együtt, és hát oda majd kicsit kevesebben fognak eljönni a felnőttek, de akik eljönnek, az biztos, hogy hasznosnak fogják találni. Reméljük, hogy akkor még sok hasonló ilyen rendezvény lesz, és hát akkor reméljük azt is azért, hogy a felnőtteket is sikerül egy picit behívni ebbe a klubba, és tényleg elmondani nekik, hogy mit kell betartaniuk. Igen, szerintem az elsőnek is a felnőttekkel kellene kezdenünk, hogy a gyermekeknek példát mutassunk, nem a köves úton közlekedni, hiszen járda van, és akkor óvodából hazafele térnek, a köves úton mennek, a gyerekek jobbra-balra szaladgálnak, nem félnek attól, hogy egy gépkocsi előtti, pedig már egy ilyen autóbaleset gyermekünk sajnos megtörtént. Úgy látom, nem tanulnak, ezért igyekszünk egy ilyen előadást tartani, vagy oktatást, vagy mi is még próbálunk, még cigány önkormányzaton belül akár rajzpályázat, akár ilyesmit még mi magunk is szervezni. Hát akkor a képviselő úrnak és a társainak a feladat adott, akkor azt kívánom, hogy legyen sikeres ez a munkájuk is. Nagyon szépen köszönjük.